Szevasztok! Én Dominik vagyok, ez meg itt a Grind Channel. Szóval, kevesebb mint egyetlen egy hét van arra, hogy elkezdjem az erőemelést. Nagyon izgatott vagyok, úgyhogy Mátéval arra gondoltunk, hogy végig kísérhetitek ezt az egy hetet, hogy hogyan is történik ez a felkészülés, idézőjeles felkészülés, illetve visszatérés az erőemelésbe. Ezen a héten 3 edzésem van, a mai nap, azaz hétfőn 29-én meg is történt az első edzésem, ami egy hátedzés volt. Felhúzással kezdtem, úgyhogy kezdek visszatérni ebbe az egészbe, többivel pedig minden nap jelentkezem, és láthatjátok, hogy mi lesz. Na halló! Szevasztok srácok! Az a helyzet, hogy a keddi videózás elmaradt, mert nem tartottam annyira fontosnak, nem csináltam semmi lényegeset, igazából pihenésről szólt. Ma viszont szerda van, 31-e, megtörtént az edzés, nagyon jó melledzés volt, fekvenyomással kezdtem, úgyhogy arról sajnos nem készült videó, de a többi gyakorlatot láthatjátok, otthonról jelentkezem. Éppen készítem a vacsorámat, ami most csirkerizs, mert egyszerű, gyors és tápláló is, fehérjében gazdag, na mindegy, lényegtelen. Pihenésre meg így visszatérve, tudom, mondtam már előző videóba, de most az a baj, hogy kivételesen figyelek rá ezen a héten, ugyanis jó lenne jól normálisan visszatérni kipihenten, de egyébként mindig kéne, csak van, amikor sajnos az élet nem engedi meg, vannak dolgok, ami miatt nem megy, erre figyelek. Ti is tegyétek, hogyha ezt esetleg elkezditek, meg amúgy is mindig legyetek kipihentek. Mai este semmi nagy extra dolog nem lesz. Valószínűleg korán alszok, ilyen 9 óra, 8 óra fele. Lezárom ezt a mai napot, és holnap pedig folytatjuk. Mai nap csütörtök van, végre február 1-e. Sajnos olyan szinten nem telt a január, hogy nem igaz, mintha 2 hónap lett volna. De végre 1-e van, megyünk ki a télből, aminek nagyon örülünk. Mai nap szintúgy nem történt semmi izgalmas, ugye ma nem volt edzés, pihenés volt. Igazából annyi történt, hogy elmentem fodrászhoz. Ilyen jó. Aztán rohadtul fájt ma a fejem, megalapozta az egész napomat, vagy betett az egész napomnak, de most már úgy elfogadható. Sajnos ez a frontnak köszönhető, én szerintem. Mai nap még annyi lesz, hogy összepakolom a cuccomat gyorsan. Elraklak ide titeket. Szóval összepakolom még gyorsan a cuccomat, ugyanis holnap lábazunk, nagyon jó guggolás lesz, már előre érzem. Nem szabad túltolni, mivel vasárnap kezdődik az igazi komoly edzés. Teljes gőzzel, kegyetlenül várom, és minél közelebb vagyunk hozzá, annál rosszabb, mert nehéz kibírni. Azt is, hogy ne toljam túl az edzést, de igyekszem. A mai napnak vége. Szevasztok srácok! Mai nap vasárnap van, 4-e. Ugye ma kéne kezdeni az edzéstervet. Hát sajnos ez nem így lesz. Ugyanis pénteken ugye lábaznom kellett volna, illetve el is kezdtem. Csak aztán sajnos megsérült a lábam újból, megint, hogy ki hogy hívja. Nem is tudtam befejezni az edzést.
ezért úgy beszéltük meg, hogy akkor tolunk még egy hetet, vagy hát ha jobb lesz, addig nem erőltetem, nem terhelem. Sajnos ez az én hibám, ugyanis a nem megfelelő bemelegítés és a nem megfelelő odafigyelés miatt történt ez most. De minden rendben van, eddig úgy tűnik, úgyhogy mai nap elmegyek, átazok egyet, kímélem a lábamat, aztán viszont a pozitív része, hogy annál hosszabb lesz a videó, ugyanis hétfőtől akkor kezdődik újra ez az egész, ugyanúgy 3 edzek, csak még jobban odafigyelek erre, és több bemelegítés, ami nektek is javasolt. Ő nem tudom kicsoda, úgyhogy igen, megyek edzeni, rubban a hát, itt meg egy csöves láb, mert nagyon nem jó most, nagyon helyre kéne ennek állni ennek az egésznek. Nézd meg, még valaki be akar jönni, itt komolyan. Na mindegy, csumi. Nem én voltam! Na, hát edzés vége, az biztos, 100%-osan mondhatom, ugyanis ma péntek van, ha minden igaz 9-e, és nagyon egyszerű magyarázat, hogy miért nem jelentkeztem ebbe a pár napba, azért, mert nem szerettem volna túl sok edzést ebbe az egész videóba, így se lesz rövid, szerintem, ugyanis vasárnappal azért ki fogjuk tölteni ezt az egészet, és eddig csak pofáztam. Helyzetjelentés a lábamról, annyit tudok, hogy minden nap nyújtom. Eddig úgy tűnik, hogy okés, de vasárnap fog kiderülni ez igazán. Holnap még, azaz szombaton megyek dolgozni, sajnos vagy nem sajnos, úgyhogy mindenkinek kitartást, aki így tesz, vagy tennie kell. Úgyhogy legyen ez egy nagyon jó lezárása a hétnek. Na bá! Megvolt az első edzés, srácok. Minden igen jó volt. Tempóguggolással kezdtük. Volt utána egy fekvenyomás, egy állított fekvenyomás. Guggolással annyit, hogy a back-off-oknál, az utolsó előtti szetnél éreztem a lábamat. Kicsit pozícionáltam rajta, és így most teljesen jól működött. Nem akartam nagy súllyal kezdeni, mert feltettem a lábamat is, illetve első hét, első blokk, vissza kell ebben rázódni. Fekvenyomásról meg annyit, hogy technikailag semmit nem változott azóta, mióta abba hagytam az erőemelést, úgyhogy ez pozitív. Illetve kiegészítőket nem vettem fel, mert milyenek a kiegészítők. Fontosak az is persze, de mindenki tudja ezt csinálni. Eljött a videó lezárása, így 2 hét után. Nem szerettem volna annyira hosszú videót,
úgyhogy remélem nem is sikerül annak, majd kiderül, hogyha elkezdem megvágni. Hasonló tartalmakért dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és írjatok nagyon-nagyon sok kommentet, ugyanis szeretjük őket olvasni Mátéval. Jövünk következő videóval. Most azért nem volt ugye, mert hát 2 hétig ezzel szórakoztam. Insta Máté itt, enyém itt, a Grind Channel meg itt alattam valahol, vagy fölöttem, mi ez? Ja, igen, fölöttem. TikTokon pedig megéri minket megnézni, megéri minket bekövetni, ugyanis nagyon sok baromságot rakunk fel oda is, talán még többet, mint YouTube-ra. Gyertek és nézzetek minket. Sziasztok!